Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök szerint Oroszországnak részt kell vennie a második békecsúcson, írja a The Guardian. Ukrajna elnöke novemberre tervezi a rendezvényt, amely hosszú idő óta az első közvetlen megbeszélés lehet a két fél között. Az ukrán elnök hétfőn kijelentette, hogy Oroszországnak képviseltetnie kell magát a novemberi második békecsúcson. Miután a múlt hónapban az ukrán elnök által Svájcba összehívott első találkozóra Moszkva nem kapott meghívást. Mindkét fél kerüli a közvetlen egyeztetéseket azóta, hogy az orosz és ukrán delegáció közötti tárgyalások meghiúsultak a 2022. februárjában történt orosz invázió első heteiben. Zelenszkij az amerikai NATO csúcson tett látogatását követően egy kijevi sajtótájékoztatón megnyitotta az ajtót a közvetlen kommunikáció előtt a moszkvai tisztviselőkkel. Úgy vélem, hogy az orosz képviselőknek ott kellene lenniük a második békecsúcson, mondta Zelenszkij, ismertetve az ukrán szövetségesek következő találkozójának előkészületeit. Az államfő szerint az Ukrajnának nyújtott katonai segítség 6 hónapos késedelme az Egyesült Államok, az ország legnagyobb támogatója részéről azt jelenti, hogy a kijevi erők elvesztették a kezdeményezést a frontvonalon. Az első csúcs találkozó nem békecsúcs volt, ezért a Kreml egyelőre nem érti, mit ért Volodymyr Zelenszkij második békecsúcs alatt. Közölte Dmitrij Peszkov orosz elnöki szóvívő, így kommentálva az ukrán elnök szavait, miszerint az orosz képviselőknek részt kellene venniük a következő békét célzó ülésen. Az első békecsúcs egyáltalán nem volt békecsúcs, ezért talán először is meg kellene értenünk, mire gondol Zelenszkij, mondta a Kreml szóvívője. Az Ukrajnáról szóló konferenciát június 15 és 16-án tartották Svájcban az ukrán fél kezdeményezésére. A fórum záró közleményét közel 20 ország nem írta alá. Oroszországot nem hívták meg, az ENSZ legtöbb tagországának küldöttsége pedig szintén hiányzott. Maria Zaharova, az orosz külügyminisztérium szóvívője szerint a konferencia teljes fiaskó volt, és az ilyen összejövetelek nem szolgálhatnak a fenntartható béke alapjául. Az ukrán elnök hétfőn kijelentette, hogy Oroszországnak képviseltetnie kellene magát a novemberi második békecsúcson, miután a múlt hónapban az ukrán elnök által Svájcba összehívott első találkozóra Moszkva nem kapott meghívást. Csehország továbbra is minden támogatást megad az orosz agresszió ellen küzdő Ukrajnának, és hozzá kíván járulni Ukrajna háború utáni újjáépítéséhez is. Jelentette ki Petr Fiala, cseh miniszterelnök kedden Prágában a cseh-ukrán kormányközi konzultáció után. Még a héten, pontosabban csütörtökön Londonban aláírjuk a cseh-ukrán biztonsági együttműködésről szóló megállapodást is, mondta Petr Fiala újságíróknak a sajtóértekezleten. Csehország kész segítséget nyújtani Ukrajnának az Európai Unióhoz és a NATO-hoz történő csatlakozás folyamatában is. Ukrajna és Csehország erős stratégiai szövetséget épít. Ez az együttműködés biztonságosabbá teszi Európát és mindkét félnek előnyös, hangsúlyozta Denis Mihál. Az ukrán miniszterelnök, akit 10 minisztere kísérte el Prágába, újságírók előtt köszönetet mondott Csehországnak, az Ukrajnának nyújtott támogatásért és szolidaritásért. Fontosnak nevezte, hogy több együttműködési szerződés és megállapodás aláírására került sor Prágában. Külön kiemelte a védelmi ipar és a lőszergyártás területén megvalósuló együttműködést, és üdvözölte a cseh cégek bekapcsolódását Ukrajna újjáépítésébe. Csehország területén az idén további 1700 ukrán katonát képeznek ki, mutatott rá Petr Fiala. Tavaly mintegy 1600 ukrán katona kapott speciális kiképzést cseh területen. Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök közösségi oldalain tett közzé egy videót, amiből kiderül, hogy törvénytervezetet kezdeményezett az állami kitüntetések megvonásáról, azon személyektől, akik Oroszországot népszerűsítik vagy propagálják, illetve egyéb illegális cselekményt követtek el Ukrajna ellen. Egy olyan törvénytervezetet kezdeményeztem, amely pontosan abba fogja helyreállítani az igazságosságot, hogy kit tisztelünk és kik azok, akik saját tetteik következtében elveszítették a jogot az ukrán nép bármilyen tiszteletére, közölte az elnök. Zelenszkij elmondása szerint ez egy Ukrajna büntető törvénykönyvének, büntető eljárási törvénykönyvének és más olyan jogszabályainak módosításáról szóló törvénytervezet, amelyek az állami kitüntetések megvonásáról szól, abban az esetben, ha az illető személy az Oroszországi Föderációt népszerűsíti vagy propagálja, illetve más Ukrajna elleni illegális cselekményt követel.
Ez azokra vonatkozik, akik állami kitüntetést kaptak, többek között Ukrajna hőse, érdemeiért rendet és más kitüntetést, de nem Ukrajnát, hanem az ellenséget választották, és most így vagy úgy támogatják Oroszországot, vagy a területén tartózkodnak, pontosította Zelenszkij. Megjegyezte, jogi mechanizmusra van szükség ahhoz, hogy ilyen személyeket ténylegesen meg lehessen fosztani minden állami kitüntetéstől és tiszteletbeli címtől, mivel árulók. Zelenszkij szerint fel fogja kérni a parlamentet, hogy a közeljövőben vitassa meg ezt a törvénytervezetet. Az ukrajnai harcok legfeljebb még egy évig fognak tartani, illetve csak januárig, amennyiben az amerikai elnökválasztáson a republikánusok győznek. Jelentette ki kedden Bidzina Ivanisvili, a Georgiában kormányzó georgiai álompárt alapítója. Számolt be róla az Index az MTI közlése alapján. Az Ukrajnában dúló háború legkésőbb egy év múlva érhet véget, ha pedig az amerikai elnökválasztáson a republikánusok aratnak győzelmet, úgy már januárban, hangsúlyozta a milliárdos üzletember pártja választási kampány megnyitóján. Ivanisvili egyben megjegyezte, hogy amint véget érnek a harci cselekmények Ukrajnában, el fognak tűnni a nézeteltérések Tbilisi és Brüsszel, illetve Washington között, és Georgia a globális politikai szereplők érdeklődésének teljesen másik tárgyává fog válni. Mint mondta, egy éven belül alapvetően meg fognak változni a globális és a regionális érdekek, de Georgia tervei és kapcsolatai is. Az MTI tájékoztatása szerint kedden a kormánypárt hivatalosan is bejelentette kampánya kezdetét az október 26-án esedékes georgiai parlamenti választásokkal összefüggésben. Július 16-án kedden lépett hatályba a helyi nyomtatott sajtó számára az ukrán nyelv mint államnyelv működésének biztosításáról szóló törvény 25. cikkelye, amely szabályozza az államnyelv használatát, számolt be a nyelvi ombudsman sajtószolgálata. Az ombudsman emlékeztetett arra, hogy 2019. júliusától 7 végrehajtási szakasz volt Ukrajnában. A legtöbb területen reklám, oktatás, kultúra, szolgáltatás, közlekedés, egészségügy kötelezővé vált az ukrán nyelv. Ma pedig a törvény 5. évfordulóján kezdetét veszi a 8. szakasz. Életbe lép a 25. cikkely, amely az államnyelv használatát szabályozza a helyi nyomtatott sajtóban. Áll a közleményben. A 25. cikkely értelmében az államnyelven kiadott változat megléte Ukrajnában minden nyomtatott sajtó esetében kötelező, és ha vannak más nyelvű változatok, akkor azoknak azonos néven, tartalommal, méretben és nyomtatási módszerrel kell kiadni. A nyomdában a két kiadásnak azonos sorszámmal kell rendelkeznie, és ugyanazon a napon kell kiadni. A nem állami nyelven megjelent nyomtatott sajtó előfizetéses terjesztése is megengedett, feltéve, hogy Ukrajnában megvan a lehetősége ugyanarra a kiadványra előfizetni államnyelven. Ezen túlmenően minden terjesztési ponton, metróban, pályaudvarokon, szupermarketekben, benzinkutaknál az államnyelvű nyomtatott sajtónak az adott helyen terjesztett nyomtatott sajtótermék minimum 50%-át kell kitennie. Ugyanakkor számos követelmény nem vonatkozik a kizárólag krími tatár nyelven vagy Ukrajna őslakos népeinek nyelvén megjelenő nyomtatott sajtóra. Miért sírsz? És miért nem eszel? Vakációs biblia hetet tartanak a gyermekek számára a Ráti Református Egyházközségben. Az alkalomra mintegy 40 fiatal érkezett. A szervezők szerint fontos a nyári időszakban is Isten jelenlétében foglalkozni a nebulókkal, akik örömmel vesznek részt a különböző foglalkozásokon. A keresztény oktatásért és erkölcsi nevelésért alapítvány munkatársai minden évben összeállítják, és a Kárpát-medence szinte minden szegletében terjesztik a Vakációs biblia hét aktuális programját. Ráton immáron 17 éve ezek szerint állítják össze a heti programot is, amire felekezettől függetlenül várják a település fiataljait. A Vakációs biblia hetünknek a elején vagyunk, ami legalábbis a mi időnk alatt 17. alkalommal kerül megrendezésre. Általában ez egy kiemelten fontos nyári program. Ebben a mostani időszakban, ami egy kicsit megterhelt időszak különösen is, és hát igyekszünk összefogni a településen élő gyermekeket, nem csak a református felekezetőeket, de nagyon szívesen látjuk a többi gyermeket is. Így már tegnaptól több mint 40 gyermekkel, munkatársakkal együtt több mint 50-en vagyunk, próbáljuk ezt a hetet lebonyolítani. Ugye hétfőtől péntekig van ez az alkalom, és ugye reggel 9 órára jönnek a gyerkőcök, körülbelül 1 óráig tart minden nap. Ez évi téma, azaz éld át. Tulajdonképpen próbálunk egy picit abba a mostani generációs kérdésbe bele
csöppenni, ami a gyerekeknek az érdeklődési tere, a digitális világa, a VR világa, és ezen keresztül közelítünk meg bibliai történeteket. Tehát tulajdonképpen a Jézus korabeli Jeruzsálemet próbáljuk bemutatni, illetve az ott lezajló eseményeket, csodatörténeteket, tehát így próbáljuk közelebb hozni a gyerekekhez ezeket. A gyülekezetben az év minden időszakában igyekeznek tartalmas programokat szervezni a gyerekeknek. A Biblia hit alkalmával pedig rendszeresen biztosítanak plusz programokat is. Ezúttal pedig a Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálat játszóbuszát hívták meg. Ugye igyekszünk minden vakációs Biblia hetet valamivel feldobni. Voltak itt most már színházi előadások, volt, hogy tűzoltó csapat jött ki, és az idén pedig a Máltai Szeretetszolgálatnál a játszócsapatát hívtuk meg. Hallottunk róluk már többször, több helyen kiszálltak. Tudjuk, hogy ugye ők nem csak Kárpátalján, hanem azon túl menően is teszik a maguk dolgát, szolgálnak, és bemutatják azt kicsit a legifjabb nemzedéknek, hogy mit jelent korlátokkal élni, mit jelent különböző testi kihívásokkal együtt élni, és ezeket természetesen vidáman, játékformájában hozták közénk, úgyhogy azt gondolom, hogy élvezik nagyon a gyerekek. A Beregszászi járási szervezet játszóbuszához hasonlóan két másik egység is tevékenykedik Ukrajnában, akik a Lembergi és az Ivano-Frankivszki területen segítenek. A vakációs időszakban pedig mind a három helyen főként nyári táborokban játszanak, és mérik fel a fiatalok képességeit. Folyamatosan úton van a játszóbuszunk a nyári hónapok folyamán is, jelenleg Ráton a plébánia udvarán és az iskola udvarán tartunk ilyen aktív, mozgalmas programot a gyermekeknek. Az utóbbi időben leginkább a nyári táborok, az egyházi táborok azok, akik folyamatosan keresnek minket. Többször volt sajnos olyan alkalom is, amikor már vissza kellett őket, hogy mondjuk mivel későn érkeztek a megkeresések, a telefonhívások hozzánk, és már augusztus közepéig be vagyunk táblázva, tehát hogy addig folyamatosan kiszálláson vagyunk. Ezért próbáljuk mindig azt hangoztatni, hogy legalább a minimum, hogy két héttel hamarabb jelentkezzenek azok, akik szeretnék, hogy kimenjünk hozzájuk is a táborokba. A ráti programunk pedig érzékenyítő programból áll, ahol a gyerekek megpróbálhatják, hogy milyen egy sérültnek az élete, milyen egy kerekesszékben ülni, vagy milyen épp azt segíteni azt az embert, hogyan lehet jól segíteni, hisz nem mindegy, hogy hogyan segítünk a sérülteknek. Ezen kívül ügyességi és logikai játékokat, valamint a 40 fokos melegre való tekintettel még vizes játékokat fogunk játszani, hogy egy kicsit felfrissüljenek a gyerekek, és élvezetessé tegyük ezt a mai napot. A fiatalok méltán fogadták örömmel a plusz programot, ezúttal Ráton is. A bérmálás szentsége felerősíti felvevőjét a bölcsességben való növekedésben, és mint keresztényt segíti a világban való helytállásban. Erről Lucsok Miklós, a Munkácsi Római Katolikus Egyházmegye főpásztora beszélt a Csapi Egyházközség múlt vasárnapi ünnepi szentmiséjén, ahol 22 helyi fiatal és idősebb keresztény részesült a bérmálás szentségében. A homilia előtt felolvasott evangéliumi szakaszban Jézus megkérdezte Pétertől, hogy szereti-e őt. Ezt a kérdést szegezte a főpásztor a bérmálkozóknak is. Ez a kérdés, hogy szereted Jézust? Hogyha szereted Jézust, akkor azért vagy itten, mert szereted Jézust. Nem azért, mert már 13, 14, 15 éves vagy, és fel kellett készülni a bérmáláshoz. Ez nem elég. Azért, mert szeretem Jézust. Mert ki akarok állni a mi kapcsolatunkba. Mert meg akarom tartani a tanítását, meg akarom tartani a parancsot, de miért? Mire? Mire ez neked? Mire neked a kereszténység? Mire neked megtartani Jézusnak a parancsait? Mire ez neked? Mire ez nekem? Mire ez nekünk? Be akarjuk tartani Jézusnak a parancsait? Ez arra testvéreim van, mert Jézus az egyetlen igazság, csak nála van az igazság, nála van az igazság. Hogyha mi ismerjük Jézust, akkor ismerjük, mi az igazság, és tudjuk, mi az igazságosság. Ha valahol nincsen Jézus, ott nincsen igazság. Például nézitek a híreket, és ottan mondanak nektek valamit. És nektek fel kell adni a kérdést, és hol van itten Jézus? Jézus hogy tanít erről? Például valaki azt mondja, gyűlöld az ellenségedet.
halljátok, hogy gyűlöld az ellenségedet. Jézus, és Jézus mire tanít minket? Jézus azt mondja, szeresd az ellenségedet. Hogyan lehet szeretni az ellenségemet? Ismerd fel. Hallgasd Jézusnak a tanítását. Nézed, hogy hogy szerette ő az ellenségeit. Miért Jézus a kereszten imádkozik, Atyám, bocsásd meg nekik, mert nem tudják, mit tesznek. Miért imádkozik Jézus? Hogy a mennyi Atya megbocsása azoknak, akik keresztre feszítették őtet. Ez Jézusnak a parancsa. Jézusnak a parancsa, szeressétek egymást úgy, ahogy én szeretlek titeket. Szeressétek egymást, ahogy én szeretlek titeket. Ellene mondtok-e a sátánnak minden cselekedetének és minden sábításnak? Ellene mondunk. A bérmálás szentségét felvevő személynek a hagyomány szerint bérma nevet kell választania, amely lehet a bérmaszülő keresztneve is, de általában egy a bérmálkozóhoz közelebb álló szent nevét szokták választani, akinek az élete példaként áll majd előtte a felnőtt keresztény életben. Azért bérmálkozok, mert ezzel felnőtt keresztényé válok, és fontosnak tartom azt, hogy Istennel közelebbi kapcsolatba kerüljek, és azért a Margit nevet választottam szentemnek, mert nagymamám is Margit, és elolvastam a történetét, és ezzel példaképennek választottam. A Csapi Római Katolikus Egyházközségben már közel 5 év telt el a legutóbbi bérmálkozás óta, ezért a helyi lelkipásztor és a gyülekezet jónak látta meghirdetni a bérmálkozási előkészítőt. A csoport igyekezett heti rendszerességgel találkozni és méltó módon felkészülni a szentség felvételére. Ugye egy bérmálkozásra a felnőtt keresztényi válni az már egy komoly dolog, komoly tudást igényel, de elsősorban nem is a tudást akartam átadni, hanem azt, hogy egy szívbéli kapcsolatot az Úristennel és elsősorban a Szentlélekre legyenek nyitottak, erre próbáltam őket felkészíteni. Tapasztalatom szerint elindultak ezen az úton, mi mindannyian úton vagyunk ezen az úton. Sok mindent megtanultak már, megtapasztaltak már, sok mindent még meg kell érteniük, megélniük a szívükben elsősorban és nem az értelmükben, de jó úton haladnak, és ahogy papszenteléskor is szokták kívánni, azt kívánom az ő számukra, hogy Isten tegye teljessé a jót, amit megkezdett bennük. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Az energiaválság Ukrajnában októberig tarthat. A kritikus helyzet az úgynevezett menetrendtartó erőművek károsodása miatt alakult ki, amelyek az energetikai rendszer kiegyensúlyozására szolgálnak. A háború előtt ezek a teljes hálózat mintegy 30%-át adták, most pedig kevesebb, mint 5%-át. Ezen kívül a fűtési szezon kezdete előtt az áramszolgáltatóknak el kell végezniük a szokásos karbantartási munkálatokat az erőművekben. Extrém hőhullám is tapasztalható, ami szintén növeli a terhelést. Ennek következtében jelentősen megnőtt a villamosenergia import. Az áramszolgáltatók mindent megtesznek a rendszer stabilitása érdekében, de jelenleg nem lehet elkerülni az áramkimaradásokat. A villamosenergia kiegyenlítést csak úgy tudjuk megoldani, hogy óránkénti ütemezéssel kapcsoljuk ki a fogyasztókat, amely a csúcsidőszakokban a terhelés csökkentését jelenti. És ezt úgy szabályozzuk, hogy minden napra előre elkészítjük az ütemtervet. Októberre minden tervezett munkát elvégzünk. Jelenleg a nyári időszakban Kárpátalja mintegy 250 megawatt villamos energiát fogyaszt, amelyet elméletileg elegendő mennyiségben megtermel. A régióban bejegyzett jogi személyek áramot termelnek, valamint olyan magánháztartások is, ahol napelemeket telepítettek. Ezen kívül a megye rendelkezik vízenergiával is. Nem nevezem meg azokat a licenzzel rendelkező személyeket, akik a napenergiát hasznosítják, már kb. 5000-en lehetnek, ez a mai állapotot tükrözi. A kapacitásuk eléri a 150 megawattot. Nyáron a megyénk maximum kb. 250 megawattot fogyaszt. Van még kb. 42 megawatt különböző generációs forrásunk, vízenergia, van már szélerőművünk, és egy gázművet is létesítünk, vagyis a termelők kapacitása nyáron meghaladja a fogyasztást.
Ugyanakkor a megyei áramszolgáltató vezérigazgatója szerint Kárpátalja nem használhatja fel saját belátása szerint az általa termelt villamos energiát. Ennek az az oka, hogy megyénk, mint minden más régió, az egységes nemzeti energiarendszerhez tartozik, amely bonyolult, kiterjedt mechanizmus. Az Ukrenergo Nemzeti Energetikai Vállalat felelős a rendszer kiegyensúlyozott működéséért, nem csak Kárpátalján, hanem az egész országban, valamint a szomszédos államok között. Az egyik régió nem befolyásolhatja a másikat. Minden valós időben történik, előrejelzésekkel és vészlálásokkal, hogy a rendszer működőképes maradjon. A fogyasztókat 6 csoportba sorolták, amelyekben menetrend szerint kapcsolják ki az áramot. Átlagosan napi 10-12 órán keresztül van áramszünet, a fogyasztás mennyiségétől és a meghatározott korlátok függvényében. Az is előfordulhat, hogy 15-16 órán át nincs áramszolgáltatás. Ezt is az egységes mechanizmusként működő rendszer túlterheltségével magyarázzák. Az áramszolgáltató szerint a feszült helyzet még 1-2 hétig tart, majd befejeződik az atomerőművi blokkok karbantartása. Jelentősen csak a fűtési szezon kezdetére javulhat a helyzet, feltéve, ha nem keletkeznek újabb károk az energetikai létesítményekben.